Nos, a 31 nehány évnyi szolgálatom alatt több ezer gyerek életét láttam tönkre menni az evolucionisták miatt. Ezért esik nehezemre türelmesnek lenni azokkal, akik a rombolást végzik, és főleg azokkal, akikről tudom, hogy hazugságokkal bizonyítják az elméletüket. A Biblia figyelmeztet, vigyázzatok, hogy rabul ne ejtsen valaki titeket bölcselkedéssel és üres megtévesztéssel. Ha a Hitler haláltáborait támadnám, hogy megmentsem a zsidókat, nehezemre esne kedvesnek maradni az őrökhöz. Valószínűleg le akarnám lőni őket, hogy megmenthessem az embereket. Ugyanígy nem vagyok könnyű helyzetben, amikor az egyetemekre megyek, és látom a professzorokat, akik hazudnak a diákoknak, és lerombolják a hitüket. Tisztelem őket, és próbálok kedvesen beszélni velük, de időnként gúnyos hangot ütök meg. Megmondom miért. A Biblia azt mondja, ha megvered a csúfolódót, az együgyű okul. Ha megfedded az okost, az belátja annak értelmét. Vagy üzd el a csúfolódót, és elmegy vele a perlekedés. Az egy királyokban Illés kigúnyolta Bál prófétáit, mellesleg ekkor keletkezett a rockzene. Azt énekelte Illés, hogy Come on, Baal, light my fire, gyújtsd meg a tüzem, Baal. Egy ige hirdető gúnyolja a hamis prófétákat. Ajaj, ez nem valami toleráns viselkedés, nem hát, mert a hamis prófétákkal nem kell toleránsnak lenni. Jézus az írástudókat és farizeusokat képmutatóknak és messzelt sírnak nevezte, belül tele halottak csontjaival. Kígyók, viperák, fajzata. Kígyóknak nevezte őket. Jézus nem túl toleráns, igaz? Jézus ezt mondta Heródesről, mondjátok meg annak a rókának. Rókának nevez egy politikai vezért? Annak. Én is neveztem már ennek-annak pár elnökünket, de ezt kell tenni, ha gonosz dolgokat tesznek. A Biblia beszél a keménynyakú, körülmetéletlen szívű emberekről. Te mindenféle csalással és gonoszsággal tele ember, te ördögfajzat, te minden igazság ellensége. A Biblia elég kemény hangot üt meg. A Bibliában Isten olyan szavakat használ rájuk, mint bolond, együgyű, elfajzott, gúnyolódó, keménynyakú, csalással és gonoszsággal teli és ördögfajzat. Én csak olyan próbálok lenni, mint a mennyei atya, ezért gúnyolódok ezekkel a fickókkal. Miért nem reagálok a Hovind ellenes honlapokra? Már vagy 100-szor hívtak ki e-mailes vitára. Nem fogok e-mailben vitatkozni. Percenként 12 szót tudok legépelni 19 hibával. Nem csinálom. Az emberek csak el akarják rabolni az időmet. Ott van a rádióműsorom, amiben mindenki betelefonálhat. Szívesen válaszolok minden kérdésre. Egyszer azt mondta nekem egy férfi, Dr. Hovind, a chat szobánkban magát utálják a legjobban. Hihetetlen, mennyien beszélnek magáról. Nyilván az elevenjükre tapintott, csak így tovább. Szóval szívesen válaszolok bármilyen kérdésre, minden előadásom végén lehet kérdezni. Ha van még kérdésük, küldjék el nekünk. Bármelyik egyetem evolucionistájával hajlandó vagyok vitázni, és még $200 is fizetek neki, ha hajlandó velem vitázni. Annak pedig $4 millió fizetek, aki bizonyítékot tud felmutatni az evolúcióra. Közel 4000-en vannak azok, akik nem voltak hajlandók vitatkozni velem. Múlt héten az Észak-Michigani Egyetem 8 professzora utasított vissza. Egy héttel azelőtt a Wisconsini Egyetemen jártam, 100 professzort kértem fel, hogy vitatkozzon velem, mind nemet mondott. Úgyhogy nem fogok e-mailben vitatkozni senkivel. Sok millióan vannak azok, akik kíváncsiak a mondani valómra, akkor miért pazaroljam azokra az időmet, akik nem kíváncsiak rá? Nem fogom rájuk pazarolni az időmet, nem szeretném a gyöngyeimet a disznók elé vetni. Ha a kertembe zöldséget kellene ültetnem, és a kertem egyik felében jó föld lenne, a másikban egy rakás kő, először a jó földbe ültetnék. Aztán, ha lenne időm, foglalkoznék a köves résszel is. Ha nem lenne rá időm, azt se bánnám. Sok millióan vannak, akik hallani szeretnének, először velük foglalkozom. Aztán jöttnek azok, akik nem akarnak hallani, mármint ha lesz rájuk időm. Oké, remélem, tanulságos volt ez a kérdez-felelek előadás. Tudom, hogy hosszú volt, de ezeket a kérdéseket állandóan felteszik nekünk. A honlapomról megtudhatják, mikor, hol tartok előadásokat. Jöjjenek el, hozzanak magukkal kétkedőket és gúnyolódókat. Mindig lehet tőlünk kérdezni. Én nem tudom mindenre a választ, de ismerem azt, aki mindenre tudja a választ, ő a mennyei atya. Isten, aki ezt a világot teremtette, azt mondta nekünk, hogy tanuljunk, álljunk készen, és mindig tudjunk válaszolni. Én is azt szeretném tenni, szeretnék a kedvébe járni, és lelkeket megnyerni a királyságának.
Ha tehát van valami, ami távol tartja önöket Krisztustól, keressék a választ. Mindenre van válasz, lehet, hogy én nem tudom, de lehet, hogy meg tudom mondani, merre keressenek. Ha ezt a videót nézik, és nem biztosak benne, hogy üdvözülni fognak, a legfontosabb, hogy adják át a szívüket Jézus Krisztusnak, és térjenek meg. Fel kell ismerniük, hogy bűnösök, a pokol felé tartanak, de Krisztus meghalt önökért, és készen áll megmenteni mindenki, csak kérni kell rá. Ellátogathatnak a honlapunkra is, ahol elolvashatják a Hogyan jutok a mennybe című cikkünket, tudjanak minél többet arról, hogy lehet üdvözülni. Remélem én is segítettem, köszönöm, hogy meghallgattak.